A kiskunság. Széles pusztaság, amit hol trópusi forróság, hol sarkvidéki hideg tart a markában. Szélfutta gyepek, amiket évszázadok óta nyájak, csordák legelnek, futótüzek perzselnek. Kopárnak tűnő táj, ami közelebbről nézve hemzseg az énettől. Itt él a puszták apró, de annál érdekesebb lakója, a rákosi vipera. Egy kígyó élete. Vipera. A legtöbb embert már a szó is rettegéssel tölti el. Valami óriási, tekergőző szörny jut az eszünkbe, ami alig várja, hogy megmarjon valakit. A mi hősünk nem nagy és nem támad, inkább kicsi és menekül. Mérge csupán szöcskék és tücskök számára halálos. Kis hián eltűnt a föld színéről, mert egykori élőhelyeit lecsapolták és felszántották. Nem könnyű egy lábatlan lénynek egy olyan világban, amit négykerekű gépek és kéklábú lények uralnak. A túlélők a kiskunság homokbuckái közé húzódtak vissza. Itt épült fel utolsó mencsváruk, a Rákosi Vipera Védelmi Központ. És itt jött világra történetünk főhőse, 2K366/08. Hogy miért hívják pont így, hamarosan kiderül. Mikor felépült ez a központ, kevesebb mint 500 rákosi vipera maradt a vadonban. Az utolsó példányokat körbekerített kifutókban helyezték el, ahol teljes biztonságban élhetnek. A sűrűben feltűnik a kifutó egyik lakója, egy hímvipera, mintha keresne valamit. Egy másik hím, ő is izgatottnak tűnik. Amikor a két kígyó találkozik, egy különös szertartás veszi kezdetét. A hímek felágaskodnak, testükkel a másikra csavarodnak, és megpróbálják földre taszítani egymást. Ami tehát első ránézésre a viperák táncának tűnik, az valójában viadal. Már majdnem eldől, ki a győztes, amikor egy harmadik kígyó lép a színre. Az új vetélytárs ereje teljében van, ellentétben a másik kettővel, akik erejük végén járnak. A hosszú küzdelem után az első kígyó feladja a harcot, és kereket old. A másik még tartja magát, de aztán ő is belátja, vesztett. A kipihent hím az első próbatételt megnyerte, de az igazi kihívás még csak ezután következik. A rákosi vipera oly kiválóan rejtőzködik, hogy egészen a 19. század végéig sikerült elkerülnie a természettudósok pillantását. Hermann Otto 1894 tavaszán a Rákospatak mellé vitte sétálni kutyáit. Ekkor már korának legismertebb tudósa volt, több faj első leírója, könyvek egész sorának szerzője, és nem utolsó sorban remek megfigyelő. Hermann Otto nem tudta pontosan, mivel van dolga, de azt pontosan tudta, mi vele a teendő.
Tavasszal a rákosi viperahímek látványos összecsapásokkal döntik el, kié a párosodás joga. Ez a hím nemrégiben 2 vetélytársát is legyőzte, de a neheze még hátra van. Egy nőstény rákosi vipera. Sokkal nagyobb, mint a hím. A harapása erős, és sosem lehet tudni, milyen hangulatban van. A hím összeszedi minden bátorságát, és apró mozdulatokkal próbálja a nőstény értésére adni, békés szándékkal érkezett. A nőstény kicsit kinyújtja a testét, és a hím szaglászva, finoman cirógatva a másikat elindul. Megpróbálja kibogozni, hol van a nőstény eleje, és hol a vége. Amikor minden a helyére kerül, a 2 kígyó szorosan egymáshoz simul. Hosszú percekig maradnak így. Ebben a pillanatban vette kezdetét annak a kígyónak az élettörténete, amit hamarosan 2K366/08-ként ismer meg a világ. Hermann Otto 1875-től őr volt a Természettudományi Múzeum állattárában. 20 évvel később 2 frissen gyűjtött kígyóval a táskájában ismét a múzeum felé veszi az irányt. Hermann Otto figyelmét sosem kerülték el az apró részletek, ám a begyűjtött kígyókkal kapcsolatban tévedett. Először azt hitte, hogy keresztes viperákkal van dolga. Később úgy döntött, a példányokat átadja a kor egyik legismertebb és legnagyobb tudású zoológusának, Méhely Lajosnak. Ha valaki, hát Méhely Lajos el tudta dönteni, kiféle-miféle a Rákospatak mentén talált kígyó. Nyár végére a nőstény rákosi vipera testén látványos változások következtek be. Máskor karcsú teste megduzzadt, erős hullámok futnak rajta végig, izmai időről időre megfeszülnek. Hosszú percek után a farka felemelkedik, és kibújik belőle a tavaszi románc első gyümölcse, egy kis kígyó. Az újszülött áttetsző burokban van, ami nem más, mint a tojáshéj maradványa. Világra jött történetünk főszereplője. Természetesen itt még nincs neve, és pillanatnyilag azt sem tudja, mihez kezdje magával. A rákosi viperák egy fialásra akár egy tucat kis kígyót is a világra tudnak hozni. Ritka pillanat. Pár percig még együtt a család. A békés együttlétnek a hangyák vetnek véget. A szikanyag után most a kis kígyók frissen levedlett bőrére éhesek. Az újszülött kígyók szétszélednek, és megkezdik önálló életüket. A
A rákosi viperáról 1892-ig azt sem tudták, hogy létezik. Az első két példány Hermann Ottótól került a neves zoológus Méhely Lajos kezei közé. A kutatónak első pillantásra feltűnt, hogy a Rákospatakról gyűjtött kígyók különböznek a keresztes viperától. A rá jellemző aprólékossággal hozzálátott a példányok leírásához, és szokásához híven minden részletében valósághű rajzot készített. Megfigyelései szakértőkörökben heves vitákat indítottak. Végül a rákosi vipera új alfajként került be az Urzini gróf után elnevezett Vipera urzinii fajcsoportba, és ettől kezdve létezik elfogadott magyar elnevezése, rákosi vipera. Az újszülött rákosi viperák a természetben teljesen magukra vannak utalva, nem úgy, mint kis jövevényünk. Habár neki még sejtelme sincs erről, valójában egy fokozottan védett fajhoz tartozik, melynek minden egyes képviselője 1 millió forintos eszmei értékkel bír. És akit a világ ilyen sokra tart, annak meg kell birkóznia a hírnévvel járó megpróbáltatásokkal. A kis kígyó furcsa hangok és szagok között találja magát, és a műanyag dobozból nincs kiút. Ez a mérlegelés. Elsőre szokatlan, de nem nagy ügy. A testhossz már egy kicsit macerásabb. A kis kígyót gyakorlott kezek fogják meg, és tartják erősen ott, ahol kell. Ezután jön a rivalda fény. Minden kígyóról portré készül. Első pillantásra minden vipera egyforma, pedig a pikkelyeik olyanok, akár az embereknél az új legyomat. Ha valaki ilyen veszélyeztetett fajhoz tartozik, akkor időnként bizony körülötte forog a világ. A megszédült kis kígyó már észre se veszi a végén azt a kis tűszúrást. Ez az a pillanat, amikor a jövevény végre nevet kap. Mostantól ő 2K366/08. A kettes azt jelenti, hogy a pici egy nőstény. A K366 azt, hogy ő a Kiskunságban született 366. kígyó. A 08 pedig arra utal, hogy 2008-ban született. Sokáig úgy gondolták, hogy a rákosi vipera ősei észak felől népesítették be Európát. A DNS minták elemzése azonban elárulta, hogy valójában épp az ellenkező irányból érkeztek. 25 millió évvel ezelőtt Európában trópusi, szubtrópusi éghajlat uralkodott. Ezután az öreg kontinens egyre hidegebb lett, végül a hó és jég fogságába került. A rákosi viperák őse a Balkán-félsziget hegyei között vészelte át a nagy lehűléseket. Amikor az éghajlat melegebbre fordult, a kígyó elindult észak felé. A kalandvágyó balkáni kurtakígyó leszármazottai végül benépesítették egész Közép-Európát. Beköszöntött a tél a Kiskunságban. A felszínen -10 fok van, és havazik. Kis kígyónk mindebből mit sem érez. Odabent 30 fok van, és épp etetés idő. Minden kígyó 2-3 tücsköt kap naponta. 2K366 gyorsan gyarapszik.
Egy év alatt többet nő, mint a vadonban 2 év alatt. De a rákosi viperák nem voltak mindig ilyen nagy becsben tartva. A második világháború után pár évvel Magyarországon eljött a rákosi korszak. A kommunista párt vezére, Rákosi Mátyás egy állatkert látogatáson felháborodva vette tudomásul, hogy egy mérges kígyó az ő nevét viseli. A diktátor utasítására a rákosi viperát azonnali hatállyal megfosztották becsületes nevétől. Ettől kezdve a fajt a pontatlan parlagi vipera névvel kellett illetni. Az újabb csapás 1958-ban következett, amikor a KISZ nyári táborokat hirdetett. A cél a hanság lecsapolása volt. A több tízezernyi önkéntes alapos munkát végzett. Egy talpalatnyi területet kivéve maradéktalanul felszámolták a rákosi viperák élőhelyét. Az afrikai tücskök nem bonyolítják túl az életet. Lényegében nem is áll számukra másból, mint evésből és szaporodásból. Épp szaporaságuk teszi az afrikai tücsköket olyan remek takarmányallattá. A viperák kedvéért kész tenyészeteket tartanak fenn belőlük. Alig ér földet, a tücsök már is rázendít. Amelyik hangosabban húzza, azé a diadal. Csak hogy a nagy hajcihő közepette a tücskök valamit elfelejtettek. Hogy most nem otthon vannak. 2K366 nemrég került a szabadtéri kifutóba. Már több napja nem evett. Messziről megérzi a tücskök jelenlétét. Először a zaj után megy, de ahogy közelebb ér, egyre inkább kifinomult szaglására hagyatkozik. A tücskök mit sem sejtenek a közelgő veszélyről. Amelyik az imént vesztesen került ki a csatából, most ellentámadást indít. A rivális meg is futamodik, de a győztes nem sokáig ülhet a babérjain. A méreg gyorsan hat. A tücsök szinte azonnal megdermed, és nem sok fájdalmat érez. Mindkettejüknek jobb így. A tücsök hamar túl van a nehezén, a viperának pedig nem akad a torkán a falat. Ez az első zsákmány, amit 2K366-os a szabad ég alatt költött el. Mikor felépült ez a központ, kevesebb mint 500 rákosi vipera maradt a vadonban. Az utolsó példányokat körbekerített kifutókban helyezték el, ahol teljes biztonságban élhetnek. De olyan, hogy tökéletes védelem nem létezik. Egy menyét. Hajlékony, karcsú teste nem ismer akadályt. A telelő üreg elé érve kissé elbizonytalanodik, de a kiszűrődő szagoknak képtelen ellenállni. 2K366 még kicsi, de nem végtelen, és az elrettentés a vérében van. A menyét éhesen távozik. Nem sejti, hogy a kifutón kívül még várnak rá meglepetések. Az élvefogó csapda tette a dolgát. A menyét visszakerül oda, ahová való, a szabad természetbe. Ha így folytatja, 2K366 a természetben is helyt tud állni, feltéve, hogy lesz olyan hely, ahol szabadon lehet engedni. Mikor 2K366 a világra jött, a viperák élőhelyét felszántották vagy beerdősítették. A telepített erdők minden fényt elnyeltek.
A sötét talajon évtizedek óta nem élt meg semmilyen puszta lakó. Ideje volt hát felidézni a régi szép időket. A motoros fűrész kisebb darabkákat hódított vissza a mára beerdősített gyepből. A nagyobb falathoz már erősebb gép dukált. A táj megszabadult a betelepített fáktól és cserjéktől. A földet újra elérte a nap. Hosszú szünet után a gyep végre fellélegzett. Beköszöntött a tél a Kiskunságban. Ilyen körülmények között egy hüllő percek alatt halálra fagyna. Alig 1 méterrel a vastag hótakaróval borított föld alatt, a telelő üreg mélyén azonban sokkal jobbak a körülmények. Itt, ha kicsivel is, de mindig 0 fok fölött marad a hőmérséklet. Épp ideális a teleléshez. Két K366 félálomban van, de érzékeli a behatolót. Ahhoz, hogy megmozduljon, túl hideg a teste. Így félig meddig magatehetetlenül tűri, hogy szemrevételezzék. Életműködései szinte leállnak. A rákosi vipera telel. Tavaszodik a Kiskunságban. A hótakaró visszahúzódása után a gyep néhány nap alatt kizöldül. A természet lassan ébredezni kezd. Az ürge föld alatti üregekben vészelte át a telet. Most ideje pótolni a megfogyatkozott zsírtartalékokat. Ott, ahol nemrég még betelepített fenyves állt, most szürke marhák és birkák legelnek. Kitartó munkájuk meghozza az eredményt. Több évtizednyi szünet után helyreállni látszik a növényevők és a gyep érzékeny egyensúlya. Az ajnövényzetben rengeteg a szöcske és a sáska, a rákosi vipera kedvenc csemegéje.
A folyamatos legeltetés nyomán a területre lassan, de biztosan visszaköltözik az élet. A gyep helyreállt, már csak a kígyók hiányoznak. Két év telt el, mióta 2K366 a szabad ég alatt él. Ám egy napon az események váratlan fordulatot vesznek. Vajon kik ezek? És mire készülnek? Mi tagadás, 2K366-osra szinte rá se lehet ismerni. Időközben szép nagyra nőtt. A dobozból kijönni nem tud, de azt érzékeli, hogy új szagok, új emberek vannak körülötte. Megint ez a mérleg. A doboz valahogy szűkebbnek tűnik, és hát a 3 gramm a múlté. Ezután következik a testhossz. Hát, ez is messze van a születéskori 10 cm-től. Jöhet a fotózás. 2K366 rutinosan vészeli át a körhintát, mintha tudná, hogy úgyis hiába ellenkezne. És a vakuk villanása sem annyira idegen számára, mint kezdetben volt. Az azonosítókártya megerősíti, hogy 2K366 önmagában azonos. Jöhet a finálé. Egy kis tűszúrás, és aztán már mehet is haza. Legalábbis a múltkor így volt. De most nem ez a helyzet. A homokpuszta gyepek a sok napfénytől és a tavaszi esőktől dúsabbak, mint valaha. Ennyi növényt egyetlen ürge sem bír bekebelezni. Se baj, jó lesz eltenni későbbre. A pusztalakók megtanulták, hogy ha a kétlábúak felbukkannak, jobb eltűnni szem elől. Az emberek azonban tudni akarják, milyen a vadjárás a viperáknak kiszemelt területen. Önműködő kameracsapdákat szerelnek fel. Az őrszem elfoglalta a helyét, és megkezdi a szolgálatot. Mostantól azt csinálja, amihez a legjobban ért. Csak vár, vár és vár. Akkor kapcsol be, ha mozgást érzékel. Az első vendég a gulyás kutyája. Nem kell hozzá sok, és itt a gulya is. A hatalmas állatok hosszú időre betöltik a teljes képernyőt. De szerencsére nem ez az egyetlen kamera. Másutt is nagy a sürgésforgás. Egy fácán. Egy vadgerle. Egy búbos banka. Egy őszbak. Seregélyek. Mint mindig, most is csapatosan. Végül egy kecskenyáj. A kameracsapdák felvételein nem látni olyan állatot, ami veszélyt jelentene a viperákra. Egyelőre. Két K366 több társával együtt egy olyan dobozban találta magát, amit nem vittek vissza a megszokott kifutókba. A kintről beszűrődő zajok valahogy nem emlékeztetnek a kiskunsági hangokra, a szagokról már nem is beszélve.
Ez valami furcsa hely. 2K366-osnak nem tetszik a dolog. Egyszer csak ismerős kezek fogják meg, jön a jó meleg tapintás. De utána hirtelen egy csőben találja magát, ahol valami furcsa sziszegés hallatszik, és egyik pillanatról a másikra a külvilág átalakul, minden megváltozik. Semmi sem olyan, mint rég. Nagyon rég, amikor még kicsi volt, messzi réteken. Egy futó rossz érzés. Hamar tovaszáll. Az álom folytatódik. Jó lakottságérzés. Odaadó figyelem. Kellemes meleg. Aztán gyors ébredés. 2K366 nem tudja, de mostantól egy apró jeladó működik a testében, ami szabályos időközönként tudatja a külvilággal hollétét. Ettől kezdve minden lépéséről tudni fognak. A Duna-Tisza közén hajdanán hatalmas gyepek terültek el. Ami megmaradt a hajdani pusztaságokból, ma szigorú védelem alatt áll. Első ránézésre nemigen történik itt semmi érdekes. Pedig a fűszálak sűrűjében zajlik az élet. A sivatagi hangyák jól viselik a meleget, de a déli napsütés elől ugyanoda menekülnek, ahová a pusztalakók többsége, a föld alá. Nem ők az egyetlenek, akik elássák magukat. A hangyabolytól nem messze, a gyakran használt ösvények mentén kisebb-nagyobb kráterek sorakoznak. Elég egy óvatlan lépés, és a hangya már is az egyik fenekén találja magát. Ösztönei azt sugják, jobban teszi, ha lassan mozog. Óvatosan felkapaszkodik a kráter peremére. Már-már sikerül kereket oldania, amikor egy homok szemcse elárulja hollétét. A hangyaleső felébred. Erős mozdulatokkal homokszemcsék ezreit zúdítja a hangyára. A homok puszta veszedelmes hely. A nyári zápor hirtelen érkezik. A porszáraz puszta szomjasan issza fel az esőcseppeket. Errefelé gyorsan változik az idő. Minden egyik napról a másikra történt. Az otthonos, megszokott kifutók fölött felkelt a nap. A fűszálakon felszáradt a hajnali harmat. Egy szóval minden úgy indult, mint egy szokványos reggelen. Aztán egyszer csak... Már megint itt az a fura műanyag doboz.
2K366 megadóan összehúzza magát. Az elmúlt évek során megtanulta, hogy jobban jár, ha csak vár. Vajon most milyen próbatétel következik? A levegő friss, a szagok ismerősek. Egy ideig még nagy a zaj, de aztán a beszélgetés kezd elhalkulni. Távolodó léptek. Mindenki elment. Két K366 egyedül van. Egyedül, de nem a kifutójában. Ez valami egészen új hely. Hová került? Mindenhonnan furcsa neszek, zajok jönnek. Szokatlanul nagy a nyüzsgés. Neszezés körülötte, neszezés fölötte. Itt sokkal több az élő lény, mint a kifutóban. Két K366-nak minden új és minden szokatlan. Egy darabig teljesen dermedt az ijegységtől. Mozdulni is alig mer. Aztán valami azt sugja neki, hogy nem várhat itt tovább. Indulnia kell. A kifutóban megszokott falaknak nyoma sincs, mintha minden kitágult volna. Fura lények egész sora bukkan elő. A viperához hasonlóan ők is a nyelvükkel szaglásznak. Otthonosan mozognak a gyepen, nem úgy, mint 2K366. Két K366 éhes. Általában ebben a napszakban afrikai tücskök szoktak potyogni az égből. Tücsök esőnek azonban nyoma sincs. A fűszálak csak úgy hemzsegnek a sáskáktól. Mikor 2K366 nem bírja tovább, támadást indít. A gyíkok kihasználják az űrzavart és mozgásba lendülnek. Kivéve a viperát. Éhesen és összezavarodva 2K366 továbbáll. Ösztönösen ismerős helyre húzódik. Jól teszi. A telelő üreget éppen az ő kedvéért helyezték ki. Egy róka. Mikor meggyőződött róla, hogy a furcsa tárgy nem jelent rá veszélyt, belép a kameracsapda látóterébe. Mostantól minden mozdulatát rögzíti. A róka odabentről csábító szagokat érez, de az erős műanyagot nem tudja kikaparni. Két K366 odabent lapul. Tudatában van a veszélynek, és esze ágában sincs előbújni. A róka továbbáll.
A kameracsapda érzékeli a sötétség beálltát, és éjjellátó üzemmódba kapcsol. Amint mozdul valami, elindul a felvétel. Az első éjszakai vendég egy éjjeli lepke. Utána egy róka. Már tudja, hogy neki nem teremít babér. A vaddisznók már kitartottak, egy egész konda. Alaposan feltúrják a gyepet. Ha kígyót találnak, habozás nélkül lenyelik. Mozgalmasan alakul az éjszaka. A következő jövevény egy réti füles bagoly. Egy szempár tűnik fel. Túl messze van ahhoz, hogy a kameracsapda érzékelje a jelenlétét. Aztán közelebb merészkedik. Egy borz. Erős mellső lábaival és jókora karmaival mélyre le tud ásni. Érzi, hogy valami rejtőzik a föld alatt. Egyre erősebben ás, aztán valamit bekebelez. Mint aki jól végezte dolgát, a borz továbbáll. Az éjszakai felhajtásnak lassan vége. Itt van végre a hajnal. A felkelő nap első sugarait éjjel áthűlt hüllők gyűjtik magukba. A reggeli napfürdőzők között ott van 2K366 is. Magába gyűjti a napmelegét, aztán nekivág a gyepnek. Mozdulataiban nyoma sincs az egykori bizonytalanságnak. 2K366 már tudja a járást. A zöld gyíkok tisztában vannak az erőviszonyokkal. Eszük ágában sincs keresztezni egy táplálék után járó rákosi vipera útját. Ott van, egy mezei tücsök, közvetlenül előtte. Két K366 túl sokat látott már ahhoz, hogy elhamarkodja a dolgot. Először meggyőződik arról, hogy nincs ragadozó, aki őt fenyegetné. Utána megfeszíti az izmait, míg teste olyan nem lesz, mint a felajzott íj. Aztán vár, míg el nem jön a kellő pillanat. A méreg szinte azonnal felszívódik a tücsökben. A fogak erősen tartják. Menekülésre semmi esély. 2K366-nak nagy szüksége van a táplálékra. Rengeteg kihívással kell szembenéznie. Lőgyakorlat a táborfalvi lőtéren. A Magyar Honvédség gyakorlatának kezdetét hangos kürtszó jelzi. A környéken élő rákosi viperák megtanulták, hogy ilyenkor tanácsos egy megfelelően mély pocokjukat felkeresni. Odalent biztonságban vannak. De az éles lövészet sokkal kevésbé káros a rákosi viperák egészségére, mint egy mélyszántás. Ez az oka annak, hogy a honvédség kezelésében álló területeken máig fennmaradhatott ez a ritka hüllő. A fegyverropogásnak vége.
A pusztában az élet visszazökken a rendes kerékvágásba. Két K366 negyedik telét vészeli át. Ez azonban az első, amikor teljesen magára van utalva. 1,5 méterrel a földfelszín alatt bújik meg, áthűlt testének belsejében azonban óramű pontossággal lép működésbe a rádiós jeladó. A rádió hullámok utat törnek maguknak a felszínre, áthatolnak a hótakarón, és elárulják 2K366 hollétét. Enyhül a tél szorítása. Tavaszodik a Kiskunságban. Mivel a jelek hetek óta egy helyről jönnek, nem lehet pontosan tudni, mi történt a jeladós kígyóval. Éle, hal egyáltalán. Két K366 már találkozott ezzel a fura szerzettel. Tekergőzik, hangosan búg és erős fényt bocsát ki magából, de nem bánt. Szemtelenül közel furakodik. 2K366 viszont még túl álmos ahhoz, hogy bármit tegyen, ráér még mozogni, ha tényleg itt a tavasz. Úgy látszik, nem minden jeladós kígyó volt ilyen szerencsés. Egy másik frekvencián is egy helyről jön a jel, a kígyónak azonban nyoma veszett. Csak a jeladó maradt meg belőle. Rajta néhány húst szafattal. Valószínűleg ragadozók végeztek vele. A meleg lassan lekúszik az üreg aljára. 2K366 hosszú hónapok óta most először lát napfényt. A rákosi vipera kiállta az idők próbáját. Alkalmazkodott a nagy hidegekhez, túlélte a nagy eljegesedéseket. Átvészelte az ismeretlenség évszázadait, az átkereszteléssel járó meghurcoltatásokat, a lecsapolásokat, az irtó hadjáratokat. Megbékélt azzal, hogy sok viszontagság után végre olyan idők köszöntöttek rá, amikor csak kényét, kedvét keresi. A rákosi vipera ekkor sem kényelmesedett el, mintha tudta volna, hogy leszármazottai egyszer kiszabadulnak, és újra benépesítik eredeti otthonukat. Két K366, a Kiskunsági Nemzeti Parkban született nőstényvipera 16 hónapja él a természetben. Elsajátította a vadászat minden csínyát, bínyát, magabiztosan járja területét,
elkerüli a ragadozókat. Öröm ránézni, olyan erős és egészséges. Szüksége is lesz minden erejére, mert rövidesen szülni fog. Testében már ott fejlődik a 8 apróság. A történet folytatódik.